Színes programok kavalkádja, sántrazó fiatalok, hajógyári sziget. 1993 óta sziget a változatos szórakozás szimbóluma, ami nem is csoda, hiszen 60 helyszínen napi 200 programmal várta idén is a látogatókat 6 napon keresztül. A látogatók szám elérte a 2005-ös és 2006-os, akkor még 7 napos fesztivál 385 ezres rekordját. Most ebből a nagyszabású rendezvényből következik egy kis ízelítő. Gyakorlatilag amióta a Sziget Fesztivál a világon van, még annak idején Pepsi Sziget néven, Diák Sziget néven futott már akkor is. Gyakorlatilag nem ugyanezzel a stábbal, de ugyanezzel a rendszerrel, ugyanezzel a struktúrával, és ugyanezzel a szenvedélyes munkával, ami minket itt körülölel a szigeten is. Gyakorlatilag a nyári időszaknak van olyan néhány hete, amikor benne a városban nagyon nehéz lenne megtalálni azt a potenciális véradó bázist, embert, szabadság miatt, vakáció miatt, akiket itt próbálunk a szórakozás mellett megtalálni, és azt az időt hasznosítani, amíg nem kezdődnek el a délutáni és az esti kavalkádok. És nagyon sokan évről évre tapasztaljuk, hogy akik mondjuk februárban az ELTE-n adtak vért, azok keresik itt a következő lehetőséget, hiszen ott már nyári szünet lévén erre nincs módjuk. Benne a városban lehet, hogy nem esik útba, de itt olyan jó, jó a buli mellett jót tenni, segíteni. Ebben az évben a Sziget Kulturális Iroda segítségével, az ő támogatásukkal és a Sziget Fesztivál terméktámogatóinak a segítségével tudunk itt megjelenni, mint Magyar Vöröskereszt. Az Országos Viátusz Szolgálat az, aki gyakorlatilag a szakmai részét végzi ennek a tevékenységnek. Hát most 5 napos a Sziget, nem tudom, ilyen még nem volt, eddig mindig 7 napot dolgoztunk aktívan. A 7 napot megelőzte néhány olyan hét, ami gyakorlatilag a támogatási együttműködési szerződések megköttetésétől, a támogatók megkeresésével, beszállításával, önkéntesek toborzásával, az önkéntes lista összeállításán keresztül, a logisztikán, gyakorlatilag mindent mi magunk intézünk magunknak, oldjuk meg. Nekem személy szerint a 7. szigetem, nem tudom még mennyi lesz, reméljük, hogy amíg sziget lesz, talán mi is leszünk. A tavalyi évünk nagyon nem jól sikerült, nagyon rossz volt az idő, nagyon-nagyon-nagyon sok külföldi vendége volt a fesztiválnak, és sajnos nem rendelkeztek azokkal az iratokkal, amik a véradáshoz itt Magyarországon feltétlenül szükségesek. Ráadásul nagyon-nagyon sokszor alkoholos állapotú embereket látunk, akik igazából összeférhetetlenek ezzel. Akik jönnek, általában tudják, hogy mik azok a feltételek, amiknek meg kell felelni. Tehát ugyanazokat a feltételeket várjuk el, és kérjük, és követeljük meg, mint hogyha benne a város közepében lennénk egy intézetben. Tehát ugyanúgy a személyigazolvány, vagy jogosítvány, vagy útlevél, vagy és tajkártya, és lakcímkártya, ez kötelezően bemutatandó minden alkalommal. És ugyanúgy kötelezően betartandóak azok az egészségügyi és élettani elvárások, mint hogy nem alkohollal, mint hogy a drogokkal való kapcsolatban itt is maximális elvárások vannak, hogy a véradás és ezek nem összeegyeztethetők. Ugyanazt a kérdőívet töltik ki a jelentkezők. Gyakorlatilag ugyanúgy történik minden, csak hát ennek a bulinak a kellős közepén. Mi úgy szoktuk nevezni, hogy mi vagyunk itt a sziget a szigeten. Nagyon sok a fiatal, nagyon sokan itt próbálják meg a véradást, mint élményt életükben először, mert úgy gondolják, hogy ez lehet, hogy dupla élménynek számít, mert hogy itt lehet, itt mondhatja el magáról. Van egy középkorosztály, aki már nálunk adott vért sokszor, valahol lehet, hogy benne a városban, de számtalan olyan arcot is megláttunk, találkozunk vele, akiket évről évre itt találkozunk, és sehol máshol. És lobog a hajuk, és jönnek boldogan, hogy akkor jöttek volna vért adni. Hát szerencsére mindig van mit adni utána, tehát mindig összeállítunk egy kis túlélő csomagot, ami a 4. naptól azt gondolom már erőteljes motiváció is lehet, hiszen az embereknek hamar elfogy a szórakozásra szánt pénzük, és ez egy olyan kis hasznos ajándékcsomag, amit utána azért
folyadékpótlásra, étkezésre föl lehet használni. Gyakorlatilag szerdától vasárnapig a Sárga zónában, a Csónakáz utcájában, attól kicsit északabbra a szokásos helyen 11-től este 19 óráig várjuk a véradókat, de ha nem jönnek ide hozzánk és meglátnak fehér pólós srácokat, akiknek véradás.hu felirat van a hátukon, bármit kérdezhetnek tőlük, mindenki mindenre tud ebben a formában válaszolni. Ha van még a világon, ha van még a világon, amit nem láttál és nem hallottál, ha van még a világon, amit nem éreztél, nem próbáltál, ha van még a világon, olyan, ami kicsit is érdekel, ha van még a világon, akkor élned, élnedig élned kell. Megpróbáltuk azt a fajta milliót visszaadni, hogy milyen újrafelhasznosított anyagokból értékes és használható dolgokat készíteni. Leginkább ékszereket, ruházati kiegészítőket készítünk itt a sátorban, és mindenképpen olyanokat, amik a múzeum épületéből származnak. Így például a már nem hasznosított billentyűzeteket használjuk föl, vagy a textilosztályról és a restaurátor műhelyekből kapott, már nem használatos tárgyakat hasznosítjuk újra. Igazán meglepő volt számunkra, hogy az első perctől kedve nagyon népszerű volt a sátrunk. Magunk se gondoltuk, hogy az emberek ennyire élvezni fogják azt, hogy igazából majdnem, hogy azt mondhatom, hogy szemétből, vagy nem használatos dolgokból késznek olyan dolgokat, amiket itt a szigeten, vagy esetleg későbbiekben is tovább tudnak hordani, és tovább tudják használni az életben. És a múzeum egy új arculattal tud megjelenni itt. Például mondjuk azok a bútorok is, amiken most ülünk, ezek is erre a Sziget Fesztiválra készültek, és későbbiekben a múzeum épületében úgy szintén megtalálhatók. Ez egyébként a múzeumnak egy nyitása a fiatalok és a gyerekek felé. Megpróbáljuk egy új színben feltüntetni a múzeumot, inkább a kortárs dizájn, a modern művészet oldalát szeretnénk minél erőteljesen megmutatni, ez későbbiekben a programjainkon is meg fognak jelenni. Ősszel ennek a kortárs dizájnnak a jegyében fogunk megjelenni, különböző értékes programokkal, például hosszított nyitvatartással, este 10 óráig minden csütörtökön nyitva leszünk. Biztosan olyan irányba fogunk elmenni, hogy ami itt bejött a fiataloknak, azokat mindenképpen jövőbe szerintem újra fogjuk installálni, de mindenképpen egy fiatalos, és mindenképpen egy olyan stílusban, ami ezt a réteget szólítja meg. Mert nem mindegy, hogy mondjuk egy felnőtt, vagy idősebb, vagy egy gyerekcsoportot próbálunk megfogni, és más az, hogyha egy ilyen bulizós fiatal közösséget próbálunk megszólítani. Teljesen más eszközökkel, teljesen más színben kell feltűnni a múzeumnak, de mindenképpen azokat az értékeket kell képviselnie, amit egy ilyen nagy intézmény képvisel. Mi korábban az iparművészeti múzeumot inkább a régebbi korok iparművészeti tárgyaival kapcsolták össze, így most ősszel egy picit új színben szeretne megmutatkozni az iparművészeti múzeum, mégpedig a kortárs dizájn és a 20. század dizájnja jegyében új programokat és új események fognak megjelenni mind az iparművészeti múzeumban, míg más programokon is, így például itt a szigeten. Ennek jegyében több olyan programot is indítunk, ami leginkább a fiatalokat fogja érdekelni, így például minden hónap második csütörtökén este 6 órától 10 óráig egy Nyitott Ház című programot indítunk, ahol koncertekkel, divatbemutatóval, animációs esttel megpróbáljuk azt a fiatalságot megszólítani, akit eddig a múzeum egyáltalán nem szólított meg. Ősszel megpróbálunk egy új színt nyitni ebben a program lehetőségben, olyan programokat fogunk indítani, ami ezt a réteget is minél jobban megpróbálja megszólítani és megfogni, és későbbiekben reméljük, hogy a fiatalok is sűrűbben járnak majd a múzeumokba. A tíz a parton.
Szépművészeti Múzeum már 2005 óta kint van a szigeten, tehát már ez a negyedik alkalom, amikor külön sátorral, programhelyszínként részt veszünk a fesztiválon. 4 évvel ezelőtt úgy gondoltuk, hogy ha a múzeum több látogatót akar elérni, akkor nem csak a falakon belül kell érdekes kiállításokat létrehoznunk, hanem ki kell lépnünk a múzeumból, és adta magát Európa egyik legnagyobb zenei fesztiválja, kulturális fesztiválja a Sziget, és már az első évben nagy sikerrel voltunk itt. Az emberek sokat nem is értették, hogy a Szépművészeti Múzeum vajon a sátorban mit tud kínálni, milyen programot, amely mondjuk versenyképes lehet a Szigeten, de a kézműves foglalkozásaink, a jazz koncertjeink, a pólószitázásunk mind-mind olyan program, ami naponta százakat vonz, és úgy gondoltuk már akkor is, és azóta is, hogy ez bejött, megéri kijönni, és mondom, már 4. alkalommal vagyunk itt, és azt gondoljuk, hogy ez így is lesz az idők végezetéig. Megpróbáljuk mindig népszerűsíteni azokat a kiállításokat, amelyek éppen láthatóak nálunk. Ugye most 2 kiállítás is látható, egyik a Lélek és Test, ez egy fotókiállítás, a másik pedig ókori egyiptomi kultúrát mutatja be, a reneszánsz, a fáraók Egyiptomában című kiállítás. Például a pólószitázásnál olyan motivumokat teszünk a pólóra, ami az ókori egyiptomi kultúrát idézi meg. De a kézműves foglalkozásokon is szintén olyan motivumokkal és olyan módszerekkel ismerkedhetnek meg itt az érdeklődők, amelyek szintén köthetőek ezek a kiállításhoz. Szintén az egyiptomi motivumokat fedezhetnek fel, kettő pedig az alkotásban is például megláthatják azt, hogy egy fotó például hogyan állhat össze, vagy a montázskészítésnél is találkozhatnak a fotókészítéssel. A jazz az hogyan kapcsolódik a múzeumhoz? Csütörtök esténként a Szépművészeti Múzeum este 10-ig tart nyitva, és ezeken az alkalmakkor mindig van jazz szalon nálunk. És most igazából ezt a csütörtök esti jazz szalont népszerűsítjük ezzel. A fellépők itt az 5 nap alatt ugyanazok, akik nálunk leggyakrabban felszoktak lépni. Milyen kedvezmény is, ami a Sziget karszalaghoz kapcsolódik. Mi ez? Igen, hát akkor teljes a népszerűsítés, hogyha nem csak a Sziget időszaka alatt, hanem azt követően is várjuk a Sziget lakókat. Tehát egészen augusztus végéig, aki sértetlen karszalaggal érkezik hozzánk, 50%-os kedvezményt kap a belépők árából. Mind a két kiállításunkra érvényes ez. Ráadásul aki mondjuk diák kedvezménnyel rendelkezik, az még abból kap még 50%-ot, tehát összesen akkor csak 25%-át kell megfizetni a vételárnak. Kik azok, akik leginkább jönnek ide hozzátok megnézni az itteni kiállítást, illetve a foglalkozásokat? A beszélgetések során az derül ki, hogy egyébként azok jönnek hozzánk, akiknek valami affinitása van a művészetekhez, akiket érdekel, hiszen azért itt 70-80 ezer ember is megfordul egy nap, hát nyilván ezek nagyon szórt érdeklődésű emberek. Akik hozzánk jönnek, azok olyanok, akik vagy már ismerik a Szépművészeti Múzeumot, vagy más múzeumba gyakran járnak, vagy pedig foglalkoznak a művészetekkel, képzőművészetekkel, tehát valami affinitás felfedezhető bennük. Jövőre a nyári kiállításainkat szeretnénk szintén reklámozni, ezt egyelőre még nem mondom el, hogy micsoda. Két dolog miatt, egyrészt még nem biztos, a kettő pedig legyen ez a jövő évnek a híre, de természetesen ugyanilyen formában, ugyanilyen erőkkel szeretnénk kivonulni a Szigetre. Még számtalan koncert és látványos program várta az idei Sziget Fesztiválon az érdeklődőket. A Sziget zárónapján az utolsó koncert után már megkezdték a nagy színpad bontását. A teljes Sziget bontása és takarítása 2 hetet vesz igénybe, és utána indulnak meg a kertészeti helyreállítási munkálatok. Jövőre pedig, ha a szervezők is úgy akarják, ismét vár mindenkit a Sziget egy feledhetetlen kultúrkirándulásra.